Innovációs munkacsoportokat hozott létre a megye. Mik ezek a csoportok, hogy képzeljük el a működésüket? Az őszén pénzügyi gazdasági válságnak a beköszöntével a megye megkapta azt a felkérést, bizalmat a megye gazdasági szereplőitől, hogy kezdjen el koordinálni, tenni, szervezni a megye gazdasági válság ellensúlyozó programját alakítsa ki, és ez a növekedésorientált gazdaságfejlesztési programja, ami a megyében, azt gondolom az országban is egy iránymutató, egyedülálló. Jó néhány olyan programja van, ami szintén országosan egyedülálló. 8 eredeti programmal indultunk, és ebből az egyik az egy tipikusan eddig a állami vagy vállalati szférába tartozó, K plusz F vagy innovációnak a témájában a megyei önkormányzat vállaljon fel szervező, megrendelő szerepet, és ennek keretében végül is decemberben elkülönítettünk több 10 millió forintot, amely ma már elköltésre került, hiszen szembesültünk azzal, hogy a megyének vannak olyan kutatói, olyan műhelyei, akik tulajdonképpen korábban is kutattak, csak talán nem kaptak helyben segítséget. Talán a legismertebb a Halkutató Intézet, ők az egyik partner, akiről már korábban a testület döntött, és vízkutatások, termálvíz elhelyezéssel kapcsolatos kutatásokat fogalmazott meg. Szennyvíz elhelyezés, ugye Békés megye a víz az áthatja, ha sok van, az is gond, ha kevés van, az is gond, ha tiszta kell, az is gond, ha el kell helyezni a szennyvizet, akkor is. Tehát azt gondolom, ez átitatja a mindennapi életünket. További területekként a levéltár, én azt gondolom, itt Erdész Ádámról érdemes megemlíteni, emlékezni arra, hogy ők egy egészen új szerepet vállaltak föl, hiszen az egész innovációs munkacsoportnak a operatív szervezője, gazdája az a levéltár és annak igazgatója lett. Meg kellett tanulni az elmúlt hónapokban ezt, de azért másrészt tudjuk, hogy azért komoly történeti kutatások és prezentációk voltak, de most nem csak a sajátjukról kell szólni, hanem a saját környezetükért is felelősséget kell vállalni, bár egy nagyon fontos alapkutatást, a múltunknak azon részének a kutatását szintén megrendelt a megyei önkormányzat tőle, hogy például minek köszönheti egy-egy település, hogy gazdaságilag eddig fent tudott maradni, mire alapult, milyen munkakultúrák hozták létre, amelyekből szerves fejlődésként most újból vissza lehet térni a gyökerekhez, és arra a válság után, a válság közben erre visszatérve, visszatalálva talán további jó fejlődési perspektívák lehet adni. Ugye kevesen tudják, hogy például a dohánytermészet, a kertészkedés, az bizony ma már talán sok helyben lakónak a fejéből is kiesett, nem vitte tovább hagyományokat, hogy bizony egy tucatnyi ilyen település annak köszönheti általán, hogy létrejött, hogy akkori telepítők, földesurak fölismerték, hogy ez a piaci lehetőségre kell mozdulni. Mások pedig más kézműves hagyományokon, kereskedelmi kapcsolatokon alapul, vagy éppen az állami szolgáltatási területen, hiszen például a kórházban találtunk 3-4 olyan műhelyt is, amelyik az idősekkel kapcsolatos kutatások és más gyógyulással, gyógyítással kapcsolatosan adhat megyei ízt, megyei sajátosságot az országon belül, és itt is a megyei önkormányzat a megrendelő. Miért? És hiszen egyrésztről ottan dolgozó orvosaink magas szintű munkát végeznek, érdekünk, hogy itt gyógyítsanak, de még inkább az, hogy emellett még többet, ha vállalnak, akkor azt érezzék, hogy segítsük, és nem pedig a normál működés terhére történik ez, a normál gyógyítás terhére, sőt, mi azt látjuk, sok esetben a gyógyítás segít is, de ehhez anyagi támogatást is adott ez a munkacsoport keretében javasolt projektekre a megyei önkormányzat.